Sziasztok, én itt Kralivi vagyok. Én pedig Kelfipet. És ez pedig a második videónk lenne, egy kis Eurotrack Simulator. Amiben Kralivi lesz a sofőr, én pedig csak a navigátora vagy a kommentátor. Ugye ez csukó van. Nem baj. Minden rakományunk, oké, ilyen nagy. Jégkrémet szállítunk. Jézusom, ez megint nem fog sikerülni. Na mindegy, azért próbálkozunk. Ott látszik is a jobb oldali tükörben a jégkrémünk. Jó, itt most Balra. Balra. Na, újra itt vagyunk, csak kicsit levettük a hangot, mert bejöttük. Megzavartak minket. Hát itt egyenes jön. Csak vigyázz, mert ezek az őrültek simán bevágnak elé. Nem, amúgy figyeltem, hogy azért valamennyi eszük van ezeknek az nem. Valamennyi. Nem, De azért voltak már őrült előzések. igen, szóval... Itt majd lesz egy egy ilyen zigzag. Aha, Igen. mert olyan is volt, hogy Most elvileg még megvan a pénzed. Ja nem, még mínuszban vagy, de jó neked. igen, -1000 euró. Ennyire javatlak vezetni, látjátok. Látszik. Bár mondjuk, ha egyszer átmész a piroson, akkor -400. Azért szeretek ilyen utakon menni, mert akkor legalább nincs a piros egy helyes. Én még csak egyszer navigáltam neki, de akkor 39 dolcsit már kapott, akkor még nem volt mínuszban. Bár az is 2000-ből volt. De nem baj, jók voltunk. De még nem roggáltam le. Még nem. És tudunk egy ilyet is nézni, hogy úristen, hát még tankolni is kell hallani, mert így végig rohadt hosszú az út. Hát akkor ott az egyiknél megállsz, nem? Lesz egy jobbra is majd. Jó, Ja, hogy itt, ja nem, azt hittem itt ilyen pontok vannak, ilyen megállók, az meg csak egy nyíl volt. na, hogy volt már olyan, hogy kétsávos út, ez sima út, akár lehet belvárosban is mondani, hogy sima út. Mentünk, és ez csak jött szembe rossz sávba egy csávó, és így volt balra helybe, tudott volna hoppá, és neki mentem az autónak. De nem okoztál balesetet. Igen, és be tudott volna menni jobbra, igazából a saját sávjába, de nem tudott, és így szembe, így boom, összementünk. Na itt szerintem vagy még a következő, még a következő tankot. Vagy ne, lesz következő? Hoppá! Most már mindegy, jó, megvárjuk. Lesz itt még tele vagy. Jézus. Károsodás. Mennyit írt? 20-at vagy 2-t írt? 2-t, nyugi. 20-at, akkor már nem kapunk semmit. Akkor már mínuszba kerülünk, a 20-at írt. Még 2-vel lehet. Ennyire drága jégkrémeket árulnak. Nem az valami, nem is tudom, cement volt, cementfal. Ja. Jézusom. Képzeld el, belvárosban van olyan, hogy reggel egy ilyen kis teherautón viszik tudod, aminek ilyen bőrrel a hátulját leszokták kötni, csak nem volt lekötve, és sosincs lekötve, szóval nem véletlen, és így benne vannak, így a külsején így a karton kepik, meg mindenféle üdítők, de azt simán egy lámpánál ki lehetne venni, mert nem látják. És nyitva van. Majd egyszer a szomjas leszek. És pont arra jön. Na, most mindent csináltam, csak nem navigáltam. Ez igazából ilyen navigálhatatlan terep. Nem lehet mit navigálni. Ja, nem az, hogy Jobbra. jobb kanyar! Itt majd bal kanyar lesz ezután, kicsivel. Jobb kanyar. Vagyis hát igen. Bal kanyar. Másik jobb kanyar. Igen, egy ilyen kis jobb is. Jajjaj! Nem baj, menjünk a belső sávba. Csak félek, hogy neki megyek valaminek itt bal oldal. Akkor csak szépen húzódás nem voltas. Vagy akkor megyek középsőbe. Középsőbe meg neki megy. Ez így, hogy így Ugye? cikázok a izék között, a sávok között. Zseniális. Nézd itt a másik is. És a csávó lehúzódott, annyira megijedt, hogy úgy vezetek. Vadállat. Ugye nem ütök el semmit a rakományom. Na nézzük. Ó, hát ez kibírja ez a tank, te.
Hát, még már csak Jó. 58 perc van. Itt most cicak jön így, hogy jobbra, aztán itt balra, majd megint jobbra, megint balra is. Úgyhogy itt csak szépen, de hát nagyon jó haladsz. Tehát De amúgy még ezek- 50 perc. Ezeken az utakon, vagyis hát 51 km. Ezeken az utakon amúgy nincs is mit navigálni, mert igazából Persze. autópályás, azok még direkt úgy vannak, meg sem ne legyen benne nagy kanyar. Persze lehessen gyorsan menni. Igen. De Na, még még ez a 90 valamennyi, ez nem 40 gyors. perc. Simán. A 100-at nem üti a gép, azt nem akarja. Csak ilyen 90 valamennyinél vár. Nem akarja azt. Hát ez az olcsó gép, nem? Igen, az a legolcsóbb. Csak hogyha összerúgálom, akkor ne kell sok mínuszba kerülni. Az a lényeg. De legalább szóval azért tank az van benne, mert most ment le az első egység, ha jól látom. Pedig már mindjárt vége az útnak, szóval nem is kellett volna tankolni. Gondolom Linzbe kell mennünk, mert le kell majd kanyarodni itt. Jaj, nem itt, hanem majd legközelebb. Jó, most Igen. már navigálok, jó? Még mehetsz, itt lesz egy enyhe jobb, aztán egy kis bal, majd ott kell lekanyarodni, ott el a fal után. Ott van Linz, 200 méter múlva. Itt van, itt kell majd És lekanyarodni. itt jobbra. Szépen Hú, ez lehúzódom. pont kanyar... Hát, ez hülye van ez. Ajjaj, jajjaj, itt ez az egy kanyar lesz, és aztán egyenes. Jó. Jézusom, ez de hülyén volt megcsinálva. Azért figyeltem a visszapillantot, nehogy itt pont jöjjön egy ilyen félőrült. Na még 9 percem van mindjárt. És most lehet, hogy pont azt a történelmi pillanatot vettük fel, amikor Levente pénzt szerez. Köszi. Ezt én nagyon szívesen. Itt Ezt nem mondd, lesz mert egy kis jobbos, aztán olyan 90-es bal lesz, 90 fokos bal lesz. 90-es bal. Az Úgyhogy lassítson, uram, lassítson. lassítson. Mennyivel megyek? 60-nal. Pedig 50-es tábla van. Ja, hoppá! Remélem, olyan nincs, hogy remélem érnek. Ja, itt kell lefordulnod. Akkor lehet, hogy jobb lett volna, ha átmész oda. Most már nem tudsz, de oda kellett volna, mert az a fordulósáv. Ajjaj, vigyázz, mert jönnek. Bevágott ide. Jézusom. Jézus Mária. Lemaradt, jó. Érzékelte, hogy nem tudsz vezetni, úgyhogy lemaradt. Itt egyenesen egy kis ideig. Itt a kis ív, aztán majd látni fogod szerintem, hogy hol kell megállni. Mert majd be kell fordulni, csak nem látok. Piros! Nem akarok mínusz 400 eurót. Ez az. Az azért kicsit előrébb még mehetsz. A vonalig elmehetsz. Ja. Akkor sárgát ír, akkor már kell indítani, mert mire végre eljut 10-ig. Na és ott kell majd befordulni. Jaj, erre már jártam egyszer. Lesz egy ilyen pont befér a kamion vastagságú hely, ahol be lehet majd menni. Akkor húzz kicsit ki, és itt húzz be. De fék! Úgy nyomtam az est, mint az állat. Jó, most tolass vissza. Teljesen balra a kormányt. És elvileg reméljük, hogy jó. Jön utánad a jégkrém. Itt nyomunk egy ketteset, szerintem, hogy azért. Hova kell ezen be? Jézus, ott el kell fordulnod. Akkor nézd, fordulj ki, húzd erre ki, és utána így fordulj. Na most már mindegy. Te ezzel a rakománnyal. Lász. Ne fordulj rá nagyon, meg kiakad a vége, inkább most egyenesen nyomd. És itt kéne lassan fordulni. Ne. Igen, ez így jó lesz viszont. És most már fordulhatsz. Jézusom, ember. Hát el is vagy. Ne, merre mész? Ja, Enterrel meg lehet oldani a parkolást, azt írja. De azért parkolj be szerintem, hogy már érdekelbe tudsz. Oda kell pont úgy beállni, azt tuti nem fog sikerülni. Hát akkor nyomd le azon. Na nézzük.
2 óra alatt megvoltál. És nem volt mínusz, érted? Nem volt mínusz. Hát rögtön, még zöldfülű vagy, de nem baj. Azt írt a zöldfülű vagy. A pénzt azt nem kaptál? Dehogy nem. Mennyi? 2000 eurót. Itt van. Na nézzétek már! János kollega. A János kollega pluszba került. Haláli, haláli. Na hát, ez történelmi pillanat volt akkor. Köszönjük, hogy megnéztétek. Ez volt az Eurotrack Simulator 2. Én Kralivi voltam. Én pedig Carefree Pet. Sziasztok! Sziasztok!